Gyakorlatilag azt gondolhatnánk, hogy minden elhangzott. Itt most akár be is csukhatnánk a laptopjainkat és hazamehetnénk, de hát azért biztos, hogy vannak kérdéseink, és ezt a kerekasztal beszélgetést ennek szánnánk. Ugye az, hogy honnan lehet pontosan tájékozódni a pályázati lehetőségeket illetően most elhangzott. Én azt gondolom, hogy ezt valószínűleg nagyon sokan tudták is, de azért tömegek lehettek azok, akik ezt nem tudták. Én azzal a kérdéssel kezdeném a vitabeszélgetést, és mindenki egy-egy rövidet mondjon csak rá, hogy mik a leggyakoribb hibák, amit a pályázani vágyók vagy a pályázók elkövetnek. A Goodwill Consultingnek a partnerkapcsolati vezetője Kismirtil, aki szerintem feketeöves abban a témában, hogy a pályázni vágyók miféle gondolatokkal, miféle felkészültségekkel jöttek. Mirtil, kérlek egy picit avasd be bennünket abba, hogy milyen hibákat követnek el a kisvállalatok elsősorban, de gondolom, hogy a nagyok is azért hibáznak eleget. Hát köszöntök mindenkit, és köszönöm a bizalmat ezzel a feketeöves minősítéssel. Valamelyest javult a helyzet, én azt gondolom, ugye azért a 2000-es évek elején gyakrabban találkoztunk nem tudom, mit szeretnék fejleszteni, mindegy, csak pályáznék, amire lehet. Most már azért ettől felkészültebbek a vállalkozások, de még mindig bizonytalanok, amikor egy-egy cég hozzánk fordul, hogy akkor van egy nagyon picike elképzelés, hogy mit szeretne, de nem tudja ezt pontosan kibontakoztatni. És ilyenkor, amikor tartunk egy komplex fejlesztési tanácsadást, akkor van egy nagyon rövid telefonos egyeztetés, és akár én is, ha hozzám kerül egy ügyfél, vagy a fejlesztési tanácsadó csapat, ö, azt szoktuk javasolni, hogy gondolják végig, hogy mi az, ami hiányzik a cég működéséből, ami nehezebbé teszi alapvetően a napi folyamatokat. Ha nem is tudja így konkrétan megnevezni, hogy adott esetben szüksége lenne egy nagyon profi CRM rendszerre, viszont azt végig tudja gondolni, hogy mondjuk lassú az irodában az adminisztrációs folyamat, mondjuk rengeteg túlóra van, akár sokkal több ügyfelet ki is tudna szolgálni, de nem tudja az elérési útvonalat, hogy hogyan bővíthetné az ügyfélkörét. És hogyha ezeket a problémákat meg tudja fogalmazni, vagy akár közösen meg tudjuk fogalmazni, akkor ott könnyebb a célterületeket meghatározni, és könnyebb azt kitalálni, hogy neki mi lehet az ideális plusz forrásnak a Mirtil, bevonása. hadd kérdezzem meg, hogy gyakorlatilag, ugye most itt a Kévés Sándor úrtól is meghallottuk, hogy milyen e-mail címen mit lehet őtőlük kérdezni. Itt van gyakorlatilag az MGF-ű, aki ügynökségként gyakorlatilag ennek a rétegnek a teljes kiszolgálására van felvértezve, hogy a Goodwill Consultingnál kapott információk, azok mennyiben tudnak mélyebbek lenni és többek lenni, mint amit például a Kévés Sándor úr itt elmondott. Mi igyekszünk, egyrészt van pályázatfigyelő szolgáltatás, ennek különböző módjai vannak, van az egyszerűbb és van az összetettebb, ahol már mondjuk a saját szerződött ügyfeleinknek kifejezetten relevánsan figyeljük, és ott fel van hívva a figyelme, hogy akkor most az önök részére ez a pályázat ideális. Egyébként, ahogyan Sándor szerintem nagyon-nagyon jól, részletesen és érthetően levezette, úgyhogy ehhez gratulálnék, mert szerintem teljesen könnyen emészthető és fogyasztható volt Ezt valamennyien így éreztük. Én azt gondolom, hogy itt most közöttünk egy ember se volt, aki azt mondta volna, hogy ez nem volt egy. Igen, tehát hogy abszolút. Mi abban tudunk segíteni, hogy tájékoztatjuk azokat az ügyfeleket különböző platformokon, hogy megjelent egy pályázat. Nyilván itt viszonylag kevés információt tudunk megosztani erről egy-egy hírlevélben, vagy egy rövid pályázatfigyelési ismertetőben, és amikor megjelenik az ügyfél, vagy akár célzottan megkeressük saját adatbázisból, akkor utána tudunk neki segíteni részletesen abban, hogy ez számára ideális vagy nem ideális. Mirtil, lépjünk úgy tovább most, hogy megkérdezem Boros Áront is arról, hogy ő, aki hosszú évekig
100%-os kapacitással, de most is azért ráfigyel a pályázati világra, hogy te, Áron, hogy látod, mik azok ma még mindig a leggyakoribb hibák, amiket a pályázni vágyók, vagy a hitelért folyamodók elkövetnek? Uh-huh. Én Hogy inkább, érzed? én inkább szeretek úgy fogalmazni, hogy mik a kihívások, mint az, hogy a Hát ez sokkal hibákra diplomatikusabb, ez kétségtelen. mint hogy a hibákra célozzunk. De alapvetően a kihívások azok viszonylag egyértelműek. Az elmúlt időszakban a támogatások azok szofisztikáltabbak lettek, és a visszanemtérítendő pályázatokról inkább a hitelkonstrukciókra vagy a tőkekonstrukcióra helyeződött a hangsúly. Ezt talán itt a Sándor is eléggé tüzetesen elmondta, hogy mennyi hitelkonstrukció van. Nem tudom, a 99%-a az volt, egy darab tőkekonstrukció, és talán egy-kettő olyan, ami visszanemtérítendő támogatás. Tehát alapvetően itt az üzenet az az, hogy a cégeknek arra kell felkészülni, hogy hitelképességüket be tudják mutatni, mert a hitelképesség alapján fognak finanszírozni a bankok, akik a közvetítő rendszerben vannak. Ugye ezek az MFB pontok, amiket Sándor elmondott. Ez egy nagyon fontos szempont, tehát az, hogy hitelképesnek kell lenni ahhoz, hogy tudjunk pályázni. Másik, az talán az, amiről már beszéltünk, hogy a lehetőségek azok szerintem eléggé beszűkültek. Ugye ez részben azért, mert hogy az Uniótól nem érkezik nagyon forrás, és ezért a kormányzat jelen pillanatban a saját költségvetéséből előfinanszírozza a pályázatokat, és az azt jelenti, hogy alapvetően beruházási jellegű forrásokat ad, ami egy olyan időszakban, mint ahol most vagyunk, hogy a beruházásokat azt mindenki kétszer meggondolja, hogy mi beruházunk be, amikor még a működési költségek is néhol nehézséget jelentenek. Az problémát jelent, mert ha nincs beruházás, akkor nincsen nagyon pályázati aktivitás se. Úgyhogy ez egy átgondolandó. Az olyan szofisztikált pályázatok, amik például a kutatásfejlesztés, innovációs, tehát ami termékfejlesztésre is alkalmas, ezeknek a számossága az nagyon lecsökkent. Nagyon lecsökkent. Tudomásom szerint itt a következő időszakban összesen egy ilyen konstrukció lesz, ami most már talán meg is jelent ilyen társadalmi egyeztetésre, ez a 214-es konstrukcióra hallgat. Úgyhogy én mindenkinek azt ajánlom, ezt a kettő dolgot, hogy a hitelképességére legyen figyelemmel, ebben nagyon felkészültnek kell lenni, és a kettes az pedig az, hogy lehetőség szerint valóban jól célozzon, hogy mire akar költeni, hogy nehogy az legyen, hogy a pályázat az egy olyan útra tereli, ami akár a működőképességét veszélyezteti. Áron, hadd kérdezzem meg, hogy mi a véleményed arról a kijelentésről, amit a Mirtil mondott, hogy még a hőskorban, ez néhány évvel ezelőtt is volt még, nagyon sokan úgy pályáztak, hogy mindegy, hogy amit éppen kiírt most a magyar állam, akkor azt építjük, azt csináljuk. Ez mintha kiment volna már most a divatból, Mirtil szerint, de azért én azt gondolom, hogy akik meg vannak szorulva és forráshoz szeretnének jutni, azok gondolkodhatnak így. Az a dolog, amit te említettél, hogy hitelképesnek kell lenni, az viszont ennek már ellene játszik, tehát hogy látod ezt az összefüggést? Abszolút az a helyzet, amit te is említesz. Tehát itt, hogyha egy hitelnél, vagy egy részbeni hitelnél, ugye ezek a vagy hitelként működnek, vagy részben átalakítható, vissza nem térítendőre egy konstrukció, ezek a jellemző konstrukciók most. Aki a megtérülésekre kevésbé tud koncentrálni, az komoly problémába kerülhet, hiszen ezeket vissza kell fizetni, ezeket a hiteleket. Én erre hívnám fel a figyelmet, ebben még nem nagyon van tapasztalata szerintem se a vállalatvezetőknek, se a intézményrendszernek, hogy mi van akkor, hogyha tömegesen vannak nem teljesítések, akkor mi fog történni. Én remélem, hogy nem ez lesz, de azért egy turbulensebb gazdasági környezetet élünk, úgyhogy az, hogy jó helyre menjen a pénz, és az nekünk elkezdjen termelni, az sokkal fontosabb most, mint amit most, amire te utalsz, korábban, amikor nem az volt a cél, vagy nem az volt az elsődleges cél, inkább így fogalmazok, hogy ezek jó megtérülési projektek legyenek, hanem tök mindegy, hogy milyen, ha van rá pályázati forrás, akkor menjünk be rá. Tehát itt sokkal tudatosabbnak kell lenni. Ebben nyilván egy jó tanácsadó, vagy egy jó menedzsment,
vagy egy jó tulajdonos az nagyon nagy előnnyel jár, hogyha ilyen előre gondolkodó. Én erre hívnám fel elsődlegesen a figyelmet, hogy most ebbe az irányba megyünk. Aki erre felkészült, az versenyelőnyt tud ebből kihozni, aki kevésbé felkészült, az viszont komoly kockázatokat fog futni a jövőben. Áron, köszönjük, és most Bocsánat, engedjék. erre Igen, reflektálhatok? természetesen. Igen. Egyébként teljesen egyetértek veled, Áron. Ez onnan is látszik, hogy sokkal bonyolultabbak vagy nehezebbek a pályázati felhívások, és hogy tényleg már nem annyira exakt, tehát hogy akkor ugye még mindig keresik, hogy eszközbeszerzés, tehát klasszikusan már ilyen nincsen. És valóban az a tapasztalat, hogy az látszódik, hogy szépen majd szerintem kivezetésre kerülnek nem most egyből a visszanemtérítendő támogatások, és valóban egyre inkább a hitelek felé fordulunk, akkor is, hogyha 0%-os, illetve ugye vannak már olyan kombinációk, ahol mondjuk 50% egy digitalizációs pályázatnál nála marad, mint visszanemtérítendő, és a másik felét viszont vissza kell fizetnie, úgyhogy valóban mi is próbálunk segíteni az ügyfeleknek, hogy tényleg olyanra pályázzon, amivel segíti a vállalatnak a működését. Fel szokott merülni az, hogy kicsit nehezebben kiszámítható a gazdasági környezet. Én erre azt szoktam mondani, hogy ha tényleg olyan fejlesztési célt találunk, ami az ő vállalkozását nagyban elősegíti ahhoz, hogy tovább lépjen, korszerűbb legyen, hatékonyabb legyen, tudja növelni a kapacitását, akkor viszont érdemes kihasználni, de azt nem érdemes, hogy elhozható mondjuk egy maximum 50 millió forintos támogatás, és akkor menjünk el az 50 millió forintig, nem mérjük fel, hogy pontosan mire van szükség, mi az, amivel tudjuk segíteni, és akkor azt tegyük bele a projektbe. Mindenképpen egyetértek, hogy nagyon-nagyon jól átgondolt projektekre van szükség. Hm. Köszönjük a kiegészítést. Szeretném a csapatnak bemutatni dr. Szépvölgyi Ákost, aki a Közép-Dunántúli Regionális Innovációs Ügynökségnek a vezetője. Ákos, neked viszonylag könnyű dolgod van, mert most itt meghallgattad az előadást, meg a hozzászólásokat, de azért te egy egészen más pályán mozogsz. Hadd áruljuk el, hogy te külföldi forrásokat, uniós forrásokat is mozgatsz. Neked mik a tapasztalataid? Ezek az elhangzottak, illetve a külföldi hozzáférések hogy vannak egymással viszonyban? Ö, Köszönöm szépen, sziasztok! Először is teljesen egyetértek azokkal, amit mondtatok, de azért én egy más szemüvegen keresztül is figyelem a dolgokat. Azok a lehetőségek, amikről eddig beszéltünk, azok igen, egyrészt ugye korlátozottak, ahogy mondtátok, másrészt pedig egy töredéke annak a lehetőségnek, ami Európai Unióhoz köthető finanszírozást jelent. Akár pályázati, akár hitel, akár egyéb finanszírozást. És akkor egy gyors válasz is a kihívásokra, vagy hogy fogalmaztál, Áron? Igen, igen. A kihívásokra, hogy a vállalkozások nem kapnak el, nincs erről információjuk, tehát szerintem saját hibájukon kívül nem ismerik ezeket a lehetőségeket. Ezt én egy kicsit a mi magunk hibájának gondolom. Azok a vállalkozások, akikkel mi együtt dolgozunk, mi kizárólag közvetlen bizottsági finanszírozású pályázatokat készítünk, bonyolítunk, és valósítunk meg vállalkozókkal közösen. Egészen új perspektívákat nyitnak, természetesen elsősorban K plusz F és innováció területén. Tehát én ezt külön választanám a beruházási jellegű és mondjuk az üzletviteli jellegű, vagy üzletfejlesztési jellegű források és pályázatok, azok valóban a leghangsúlyosabban azok, amiket ti említettetek. De van egy csomó olyan jó konstrukció, akár új konstrukciók, mint az i3, ahol
közvetítőkön keresztül, adott esetben több ügyben mi vagyunk ilyen közvetítők, közvetlenül tudunk projekteket finanszírozni, sokkal egyszerűbb eljárásrenddel, sokkal eredményorientáltabban, sokkal kevésbé adminisztráció fókusszal. Tehát azt gondolom, hogy szép feladat előttünk az, hogy sokkal több lehetőséget megismertessünk a vállalkozásokkal. Ez akkor is igaz lenne szerintem, hogyha nem lennénk ilyen szűkében az operatív programokhoz köthető EU-s forrásoknak. Nagyon sok a lehetőség. Ákos, köszönjük a gondolataidat. Én, Sándor, téged szólítanának meg egy olyan összefüggéssel, ami lehet, hogy nem is összefüggés, és akkor kérlek, igazíts ki bennünket. Ugye én itt az előadásból is, és a nemzetgazdasági érdekekből is arra következtetek, hogy a magyar társadalomnak, a magyar gazdaságnak a beruházások fejlesztése és azoknak a támogatása a fő prioritása, de természetesen tőkeprogramokon és forgóeszközhitelprogramokon és egyebeken keresztül a mozgástérnek a bővítése minden irányba is igaz, de a beruházások a legfontosabbak. Én azt látom, hogy egy beruházásnak az előkészítése az hosszabb távú program, mint egy pályázat megjelenése és beadási határideje lenne. Tehát akkor, hogyha én egy gyárat szeretnék építeni, akkor én nekem a telekkel már rendelkeznem kell, gyakorlatilag a felépítményt műszaki értelemben kiviteli terv szinten létre kell hoznom ahhoz, hogy annak a költségvetése akár egy hitelkérelemnél, akár egy pályázatnál megálljon, hogy látod ezt az Haló, ellentmondást? helyzet? Mit csináltok? Mezősi Anita érkezett meg, vagy szólt bele most itt a beszélgetésbe. Anita, arra kérném, hogy kapcsolja ki egy kicsit a mikrofonját. És Sándor, arra kérnélek, hogy te arra reagáljál, hogy ez az ellentmondás létezik-e, van-e ilyen ellentmondás, illetve nektek a szabályozás területén mi erre a válaszotok? Igen, köszönöm a kérdést. Valóban van egy ilyen jellegű nyomás a vállalkozásokon, hogy igazából azt valósítják meg, amire éppen van támogatási lehetőség. Mi igyekszünk ezt úgy kezelni, hogy ráépülő programokkal próbáljuk biztosítani a lehetőséget ahhoz, hogyha a vállalkozás megvalósított egy fejlesztési fázist, akkor azt egy következő programmal akár egy következő szintre tudja vinni. Említettem is, hogy például a Magyar Gazdaságfejlesztési Ügynökségen keresztül jelenleg is elérhető egy ilyen energiahatékonysági vagy energetikai voucher program, aminek a keretében fel tudják mérni egy tanácsadó segítségével azt, hogy pontosan nekik milyen jellegű fejlesztésre is lenne szükségük, és ezt egy ideális esetben ezt úgy tudjuk kialakítani, ezt az egész ökoszisztémát, hogy segítünk a vállalkozásoknak például ezzel, vagy a modern mintaüzem programmal felmérni, hogy mire van szükségük, és utána a ráépülő felhívások keretében konkrét pénzügyi támogatást tudnak ezekhez a beruházásokhoz igényelni. Tehát itt a megoldás az, hogy a ráépülő az az államnak a mozgásterülete leginkább, hiszen ha valami, mit tudom én, mondjuk egy autógyárat szeretnénk itt építeni néhányan együtt, akkor annak a támogatása az egy egészen más világ, az egy egészen más gondolatkör, de hogyha kis és középvállalatok vagyunk és beruházásban gondolkodunk, akkor jó eséllyel ráépülőben tudunk csak mozdulni, hiszen a pályázat gondolatának a megszületése és kibocsátása, valamit elbírálása és rövidebb idő, mint magának a beruházásnak a megtervezése. Hát igen, de ugye azért valamennyire a vállalkozások is tudnak ezekre a programokra készülni. Ugye minden egyes Európai Uniós felhívásnak van egy társadalmi egyeztetési folyamata, hogy ez már korábban is elhangzott. Tehát nagyjából már látják a vállalkozások azt, hogy mi
a kormányzat részéről mikben gondolkodunk, és tudnak készülni tudatosan ezekre a programokra. Tehát nem feltétlen állja meg azért az a kijelentés a helyét, hogy éppen amilyen program van, arra kell a vállalkozásoknak kérelmet benyújtania, ezt tudatosan is lehet csinálni. Akkor ha már itt ennél a társadalmi egyeztetésnél tartunk, akkor azt azért hadd kérdezzem meg, hogy ugye ma a Demián programot ismerjük a 2030-ig szóló KKV stratégiát. Az, hogy valaki 2027-ben mire pályázhat majd, azt mikor tudhatja meg legelőször? Hát azt, ahogy közeledünk ahhoz az időszakhoz, nyilvánvalóan mi elég sok ilyen fórumot próbálunk szervezni, a kamarával közösen járjuk az országot, és próbáljuk a híreket a vállalkozások felé elterjeszteni. Így amint egy pályázati konstrukció már így kilátásban van, akkor mi azt így szoktuk előre kommunikálni, hogy fel tudjanak a cégek készülni ezekre a programokra. A Gino Plus 1-es prioritás tekintetében azt meg tudom erősíteni, ahogy az előttem szólók már említették, hogy valóban az az irány, hogy jellemzően csak pénzügyi eszköztípusú források fognak a jövőben is rendelkezésre állni, és az sem titok, hogy a forrásaink jelentős része az már jelenleg is már vagy kiírásra került, és elköltöttük 21-22-es években, vagy az kint van most a piacon, és a vállalkozásuk rendelkezésére áll. Tehát nagyjából ilyen típusú termékekre fognak tudni számítani a vállalkozások, amelyek jelenleg is kint vannak és elérhetőek. Köszönjük szépen. Én azt gondolom, hogy egy rövid körrel zárjuk ezt a kerekasztal beszélgetést. Mirtil, mi az az üzenet? Úgy, ahogy Boros Áron is üzent, hogy kérem szépen hitelképességgel kell rendelkezni, mert hogyha egy hitelképességgel rendelkezem, és ehhez megfelelő banki kapcsolataim is vannak, akkor előnyben vagyok. Te mit üzennél most a kis és középvállalkozóknak, hogy mire figyeljenek, hogy koncentráljanak, hova nyúljanak, kivel beszéljenek? Az biztos, hogy ahogy Sándor is mondta, hogy azért a pályázatokról a társadalmi egyeztetés alatt aztán megjelennek a tervezetek, tehát hogy ez nem úgy van, hogy megjelenés előtt 30 másodperccel értesülünk róla. Tehát ezt mindenképpen mi is figyelemmel kísérjük és fel is hívjuk rá. Tehát azt gondolom, hogy azért ha néha szoros is, de van felkészülési idő, és ezért kell előre láthatóan gondolkodni a cégeknek, megfogalmazni előre azt, hogy mi az, amit fejleszteni akarok. Tehát nem is az, hogy milyen pályázaton akarok, hanem mi az, amit fejlesztenék, mi az, ami hátrányom, és mi az a fejlesztés, amivel esetleg a piacon előrébb tudnék jutni. Van is egy ismeretlentől egy olyan mondás, hogy terv nélküli cél, az csak egy álom, tehát, hogy mindenféleképpen priorizálni kell, és abban egyetértek, és valóban logikai síkon levezethető, és ez több ilyen projektet viszünk, hogy lépcsőzetesen, összerakva, priorizálva, vagy fejlesztési szempontok alapján, beadási határidők, megjelenés alapján, és egyébként akár 2, 3, 4, 5 lépcsőfokban el tud oda jutni egy KKV is, hogy sokkal stabilabb legyen. Tehát itt nem a költségeknek azt gondolom, hogy egy KKV esetében a lefarogása lehet a túlélésnek egy lehetősége, hanem ki kell használni azt, hogy most tudnak fejleszteni, és ha esetleg lesz egy nehezebb vagy nehéz gazdasági helyzet, akkor azt egy jól fejlesztett, jól struktúrált cég könnyebben fogja átvészelni vagy kezelni ezeket a lehetőségeket. Úgyhogy én azt mondanám, hogy gondolkodjunk előre, és keressenek olyan szakembert, aki ebben a gondolkodásban tud neki segíteni. Mirtil, köszönjük. Áron, te következel. Mondjuk a Mirtilt most megfejelni még egy gondolattal nehéz, de tudom, hogy neked fog menni. Legalábbis igyekszem. Én kiemelnék egyet, itt amit Sándor is mondott, leginkább nála hangzott el, ez a Demián Sándor tőkeprogram. És ez a bankképességet is nagyon befolyásolja.
Ugye, hogyha a egyik tulajdonosunk, egyébként itt a Magyar Kereskedelmi és Iparkamarának az alapkezelője, az két szempontból is jó lehet egy KKV-nek. Az egyik szempont az az, hogy a tulajdonosok között a kamara, ha benn van, nyilván a bank is jobb szemmel néz rá, ez az egyik. Kettő, azért az a 100 és 200 millió közötti tőkejuttatást, amit a tőkeprogram tud hozzátenni a társaság életébe az azt követő 6 évben, az erősen megemeli a cégnek a bonitását. A bonitás az pedig egyenlő a hitelképességgel. Tehát, hogyha van plusz 200 millió forint tőkém, akkor a bank is szívesebben fog engem hitelezni. Legyen az normál kereskedelmi banki hitel, vagy amiről itt beszéltünk, támogatott hitelek. Én erre hívnám fel a figyelmet, hogy azok a KKV-k, akik abban a méretkategóriában vannak, hogy a tőkeprogramba képesek bejönni, ez 300 milliós árbevétel fölötti KKV kategória, ebből azért, ha nem is végtelen mennyiségű van, de azért van egy jó pár, jellemzően szolgáltató és termelő cégek, azoknak erősen ajánlom a figyelmébe, hogy a tőkeprogramot vizsgálják át, és az alapkezelőnél jelentkezzenek erre a programra, hiszen ennek eléggé korlátos a beadási határideje, jövő év júniusban lejár a befektetési időszak, tehát most és jövő év júniusa között még kevesebb, mint egy év van, addig lehet ebbe a programba benevezni, és nagyjából, hogyha most kezdünk el gondolkozni, amire eljutunk oda, hogy tőkebefektetés, az meg is érkezik a számlánkra, az körülbelül 4 hónap. Tehát nagyjából ezzel kell számolni. Én ezt nagyon kiemelném, és ajánlanám mindenki figyelmébe. Akár a tőkealapkezelő, akár a Kamara honlapján, akár az NGM Demján Sándoros tőkeprogramján keresztül, amiket itt említettek a kollégák is, a részletinformációk elérhetők, úgyhogy én ezt emelném ki talán. Áron, köszönöm. Gyakorlatilag most elárulom előre, hogy ezt követően a KKVH stílusához igazodóan lesz egy vitabeszélgetés, 4 fókuszcsoportra bomlunk, és azt fogjuk megkérdezni a résztvevőktől, remélem minél többen mutatnak majd kedvet ebbe bekapcsolódni, hogy mit kérünk a pályázatok kiíróitól. Ugye most, hogy Sándort meghallgattuk, meg titeket, finanszírozási, támogatási szakértőket körbe-körbe, nehéz már pluszban kérni, de én azt gondolom, hogy nem lehetetlen. Nagyon izgalmas lesz, hogy a társaság ezek után még majd milyen fajta kéréseket fogalmaz meg, mert egy kérés mögött mindig ott van azért az is, hogy hát valami hiányzik, valamire mégis szükség lenne, tehát ilyen értelemben a kérdéseket meghallgatni mindig jó. Ákos, tiéd a szó, te ebből a mostani beszélgetésből, meg a NGM tényleg rendkívül összetett előadásából milyen konklúziót vontál le? Leginkább Mirtilhez kapcsolódnék, tudatosság és stratégiai gondolkodás. A pályázatok nem azért vannak, vagy pályázatok, hitelek, egyéb források nem azért vannak, hogy legyenek, hanem akkor tudnak jól működni, ha van egy saját jól felépített stratégiája a cégnek, és az adott ponton ebbe beilleszti ezeket a finanszírozási lehetőségeket. Ez az egyik, a másik pedig az, hogy erre vállalkozást építeni óriási hiba. Ez mindenképpen egy különböző mértékű, de mindenképpen egy kiegészítő elem. Óva intem a vállalkozásokat, hogy ezt tegyék. Köszönöm. Köszönjük, ez egy nagyon, nagyon megszívlelendő mondat, én azt gondolom szó szerint fogjuk idézni. Sándor, hadd szólítsalak arra, hogy ennek a kerekasztal beszélgetésnek a lezárására egy pár mondatot a te szádból hallhassunk. Én igazából csak buzdítanék mindenkit arra, hogy éljenek ezekkel a támogatási lehetőségekkel, legyenek bátrak a vállalkozások, és merjenek beruházni. Mi az állam részéről elmentünk már félútig, most a vállalkozásokon a sor, hogy megtegyék a következő lépést. És amit Mirtél is említett, azt tudnám csak én is hangsúlyozni, hogy nagyon erősen javasoljuk pályázatíró tanácsadónak a bevonását ezekbe a projektekbe.
a kialakításban, mert nagyon sokat tud segíteni az, hogyha egy külső szemlélő is át tudja tekinteni egy vállalkozásnál a folyamatokat, és mivel ezek a tanácsadók ismerik már a szakzsargont is, nagyban megkönnyíti a pályázatoknak az értékelését is, illetve nagyobb nyerési aránnyal tudnak részt venni a tanácsadóval megírt, vagy közösen megírt projektek. Igazából csak ennyit szerettem volna, és köszönöm szépen a figyelmet.